Kint dolgozom 24 éve Bécsbe jutottam ki annak idején. Elégedett vagyok, 5 napot kint dolgozom, diplomás ápoló vagyok egy elmeosztályon. Szeretném megmutatni, hogy vannak lehetőségek. Igenis vannak lehetőségek. Lehet csak az én fantáziám tudja ezt ilyen szépen összekombinálni, de akkor is vannak lehetőségek, és ez itt van az órunk előtt. A macskajaj és az Indula Bakterház közé teszi a szakma ezt a produkciót, mondjuk úgy. Decsen a helyi faluház könyvtárában vagyunk, itt mutatta be saját regényét, valamint az abból készült, sokak által már most az előbb említett kultfilmek közé sorolt alkotásának néhány jelenetét Brigovác Mihály, az osztrák elmeosztályon ápolóként dolgozó szerző. És mivel elmeosztályon dolgozom, ott a társadalom minden rétege képviselve van. Tehát a politikustól kezdve a szövőnőig mindenki megfordul, kedvenceim, mondjuk úgy, nem fizikai munkát végzek, hanem nagyon sok beszélgetéssel jár ez a tevékenység, és sok mindent megismerek, amit amúgy nem ismerne meg az ember, elpanaszkodják, elmondják a gondjaikat, ez nekem mind ilyen építőkocka volt a későbbiekben. Egyszer csak úgy bevillant, elkezdtem összeírni, többé-kevésbé ez az életem története, amit én látok a nagyvilágból, így magam körül, amit én meg tudnák a fantáziám segítségével változtatni, és ebből elég gyorsan megírtam a könyvemet, amiben már beletettem mindent, amit addig az életemben tapasztaltam. Mi árad van? Hát mi áradban vagyunk. Elég szabad szájú a könyv, tehát nem trágárságok vannak benne, de mégis másabb a nyelvezete, mint egy szépirodalmi műnek. Ennek is több oka volt. Egyrészt tanulmányoztam a felnőtt gyerekeimnek a beszédstílusát, és azt mondtam, hogy ez a nyelv lesz majd 20-30 éve is Magyarországon, amit most ők beszélnek, akkor miért ne írjam így a könyvet, mindig frissnek fog tűnni. Meg amúgy is így tükrözi igazából azokat a gondolatmeneteket, azokat a párbeszédeket, ahogy az egyszerű ember viselkedik. Tehát nem szépirodalmi műveket írok, társadalmi szatírákat. Felhívott egy hölgy, pontosan már nem tudom, hogy ki, hogy nagyon jó a történet, gondoltam-e már arra, hogy ebből filmet készítsenek. Az a lényeg, hogy egy-két ilyen kaland után eljutottam a kulcsemberhez, Kinl Gáborhoz, Szexárdra, egy közismert megyei motorja a média szakmának, mondjuk így. Egy héten belül összeállította a csapatot, jó 2 hónapon belül, már a könyv megjelenéséhez képest 2 hónapon belül leforgattuk az úgynevezett pilotfilmet, tehát amiben kipróbáltuk magunkat. Egy keresztmetszetét ennek az Álomfalva című filmnek készítettünk. Nagyon jól sikerült, tetszett mindenkinek, és akkor döntöttünk úgy, hogy oké, akkor ebből film lesz. Itt az volt a lényeg, hogy nekem meg volt írva a forgatókönyv, bizonyos párbeszédek. Most, ha nekünk traktorosra volt szükségünk, akkor legalább 10 traktoros jelentkezett, ugye, kezükbe lett adva ez a szöveg, nem vártuk el, hogy ők szóról szóra ezt el tudják mondani. Értsék meg, addig gyakoroltunk, amíg megértették, hogy mit kell nekik mondani. Utána olyan frappánson elmondták a saját szavaikkal, a saját fordulataikkal, hogy ezért szól mindenkihez, könnyen érthetően ez a film. A stáb és a szereplőgárda összeállt, a forgatás megkezdése viszont nem várt akadályba ütközött. A Decsre kijelölt helyszínek használatához a falu akkori vezetése nem járult hozzá. A stábnak így a film jó részét máshol kellett felvennie. Báta, főleg Báta, Őcsény, Mórágy, Bátalpáti, tehát ebben a térségben 100%-ig amatőr szereplőkkel leforgattuk ezt a filmet, és ott tartunk, hogy most nem kiabálhatám, hogy mikor, de nem sokára vetíthető állapotba is kerül a film. Feltételezünk egy vidéki kis települést, manapság, a történet 2011-ben kezdődik, ahol egy generáció teljesen hiányzik a településről. Ugye a munkaképes fiatalok rég külföldre távoztak a jobb megélhetés reményébe, vagy a nagyvárosokba. Ezt a képzeletbeli települést egy korrupt polgármester a korrupt képviselő testületével próbálja életben tartani. Még nem történik velük egy váratlan baleset, ez a képviselő testület egy kirándulásra indul, egy testvérvárosi kirándulásra. Most valamiért ott összekevelik őket francia politikusokkal, felrobbantják őket, meghaltak, nincsenek. Tehát a 3. lapon már megszabadultunk ettől a
korrupt polgármestertől és a képviselőktől. Mr. Bombastic, tell me fantastic, touch me on me back, she says I'm Mr. Van egy marék ember, aki változást szeretne, aki azt szeretné, hogy tényleg történjen valami, valahogy jussunk előrébb már ezzel településsel, valahogy tartsuk meg ezeket a fiatalokat, és elkezdenek szervezkedni, hogy hát ezek a folyamatok megvalósuljanak. És a legalkalmasabbnak egy elmeosztályról származó főápolót találnak a polgármesteri feladatokra, mivel ő jól ért az emberek nyelvén. Ez volt az első lépés, természetesen ez a polgármester jelölt vállalja a megméretést, de szeretne egy saját csapatot összeállítani, mert tisztában van vele, hogyha innen-onnan jönnek a képviselők, úgyse fog tudni előrébb lépni, ezért nyilván szól a baráti társaságának, ismerőseinek, hogy dobjunk össze egy jó kis csapatot, hogy simán megnyerik a választásokat és elkezdenek alkotni. Az első lépésük az lesz, hogy pénz jöjjön a kasszába, hogy elkezdenek mindenféle kulturális eseményeket szervezni, éjszakai illegális boxmeccs az istállókban, aminek már komoly bevétele van, mert még vidékről is jönnek az emberek, hát ilyet nem minden nap látni. Éjszakai traktorgyorsulási versenyek, ezekre mind dől a lé. A történetben mások mellett kulcsszerephez jut egy hihetetlen gazdagságot ígérő találmány, egy a Közel-Kelet és Kína között kirobbanó gazdasági konfliktus, és természetesen a mocsarasi emberek is, akik a hirtelen ébredő öntudattól vezérelve egyszer csak ráunnak arra, hogy az állam adók formájában kizsigereli őket. A nihilből való eszmélés aztán furcsa ötletet szül, az apró magyar falu független törpeállammá akar válni, ehhez viszont újabb furfangra és egy messziről jött segítőre van szükség. Keresnek, kutatnak, hogy ki volt itt valamikor is földbirtokos, vagy olyan, aki rendelkezett ilyen uri vérvonallal, még rá nem bukkannak egy úgynevezett Sárközi nevű illetőre, az vállal mindent az illető, így megalakul az Sárközi hercegség, és onnantól gyakorlatilag elismeri őket Európa és az Unió is, és egy független mini államként, mint egy Monaco élnének tovább, de az majd a folytatásba. Tehát eddig jutunk el a könyvbe. De vajon mi visz rá valakit, hogy a faék egyszerűségű igazságok korában olyan művet alkosson, ami egyedi vadcsapások mentén jelöli ki az előrejutás lehetőségét? És mitől életképes egy ilyen forgatókönyv? Szeretném megmutatni, hogy vannak lehetőségek. Igenis vannak lehetőségek. Lehet csak az én fantáziám tudja ezt ilyen szépen összekombinálni, de akkor is vannak lehetőségek, és ez itt van az órunk előtt. A macskajaj és az Indula Bakterház közé teszi a szakma ezt a produkciót, mondjuk úgy. A Nagy reményű Álomfalva című film ősbemutatójáig már csak néhány hét van vissza. A forgatókönyv írója viszont azt mondja, a premier előtt még meglepetéssel készül. Erre pedig az eddig látottak alapján mi magunk is kíváncsiak vagyunk. Me on me box, she says I'm Mr.